Már eleve ott hibázik a dolog, amikor a keresztény világ legismertebb imádságát, a mi atyánkot elkezdjük mondani, hogy atyánknak szólítjuk, vagyis hímneműként azonosítjuk, ezzel gyakorlatilag lealacsonyítva a legfelső entitást, a teremtő Istent. Ezt is mindjárt kielemzem, de előbb nézzük a fontosabb, mondhatni szarvas hibát. Van egy olyan része az imádságnak, hogy ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól. Amennyiben csak fordítási hibáról van szó, úgy lehetséges, hogy más nyelveken imádkozva nem így hangzik, de magyar nyelven sajnos ezt mondja. Ne vigy minket kísértésbe. És itt jön a kérdés, legalábbis részemről a kérdés. Hogy kérhetjük Istentől, hogy ne vigyen minket kísértésbe? Hogy feltételezhetjük Istenről, hogy a sátán mintájára cselekedve, őt követve, az ő módszereivel élve kísértésbe vinne minket, embereket? Nem Isten visz minket kísértésbe, hanem a gonosz, a sátán. Ugyanis ez az egyik fő eszköze, mint lázadó, bukott angyalnak, hogy a teremtett világot szembefordítsa a teremtővel, és a saját malmára hajtsa ezáltal a vizet. Persze csak több-kevesebb sikerrel, és csak azért nem képes végleg elbukni, mert létezik az emberi szabad akarat. Az a szabad akarat, amivel megkaptuk Istentől a választás lehetőségét. De azért így néha rosszul döntünk. Igyekszik terelni minket és a helyes úton tartani, de a szabad akarat által időnként letérünk az útról, vagyis kísértésbe esünk, ezzel támogatva a gonosz harcát Isten ellen. De, még egyszer mondom, és most már talán egyértelművé vált, hogy nem Isten visz minket kísértésbe, hanem az ellene harcoló szellemi entitás. Ennél fogva nincs is értelme azt kérni Istentől, hogy ne vigy minket kísértésbe. Miért vinne? Miért kérjük, hogy ne tegyen olyan dolgot, amit amúgy sem tenne? Miért feltételezzünk róla egyáltalán ilyen gonoszságot? Isten nem gonosz, hogy kísértésbe vigyen, nem akar minket kísértésbe vinni. Még tesztelés jelleggel sem. Nem akar próbára tenni. A próbára tétel a sátán módszere. Isten ilyen játékot nem üzne. Épp ellenkezőleg. De ha már mégis kísértésbe estünk, ahogy az általában lenni szokott, mert a szabad akarat lehetőséget adott rá, és így döntöttünk, vagy csak gyarlóságunknál fogva nem tudtunk ellenállni, akkor kérjük a Teremtőt, hogy maradj velünk a kísértésben. Így kell imádkoznunk Istenhez, hogy maradj velünk a kísértésben. Nem úgy, hogy ne vigy minket, hanem maradj velünk. A másik ordas nagy hiba, amivel a mondandómat kezdtem, hogy hímneműként azonosítjuk a Teremtőt. Pedig anatómiai tény, hogy nem csak az emlősök esetében, de a bioszféra minden területén a hímnem csupán másodlagos. A kromoszóma párok is azt igazolják legszembetűnőbb mértékben az emlősöknél, így az emberi fajnál is, hogy a nő az alapja a létünknek, a férfi pedig csak másodlagos, alacsonyabb rendű életforma, amire azért van szükség, mert fajunk nem rendelkezik az önmegtermékenyítés képességével. Egyedül a szaporodás érdekében kellenek a hímek, semmi másért. Ennek a levezetésében most inkább mégsem megyek bele, túl hosszú lenne úgy a videó, de belinkelem legalább egy vagy kettő, de az is lehet, hogy több korábbi videómat elírásba, amelyek kifejezetten erről szólnak. Egy külön könyvet is írtam róla, mint hangos könyv fent van a csatornán, belinkelem azt is. A lényeg, hogy Istent hímneműként apostrofálni sokkal nagyobb lealacsonyítás vagy sértés, ha úgy tetszik, mint butaság. Irdatlan nagy butaság. Köszönöm a figyelmet.